Sziasztok! Most egy nagyon finom gyümölcsjoghurtot fogunk közösen elkészíteni, amit nekem a gyerekek nagyon-nagyon szeretnek, és megmondom őszintén, örülök is neki, hogy ezáltal már a bolti gyümölcsjoghurtokat is sikerült kiiktatnunk, és nagyon egyszerű elkészíteni. Mutatom, hogy készítsük. Ahogy a videó elején mondtam is, nagyon könnyen elkészíthető, bármilyen gyümölcset használhatsz hozzá. Én most ezt a joghurtot szederből fogom elkészíteni. A szeder gyönyörű színt ad minden joghurtnak, tehát hogyha egy epres joghurtot készítesz eper gyümölccsel, akkor nyugodtan dobjál bele egy pár szem szedret, mert gyönyörű színt fog adni a joghurtnak, és nem kell hozzá semmilyen színezéket használnod, gyönyörű színe lesz a joghurtodnak. Ugye beleteszed a gyümölcsöt, bármennyi gyümölccsel dolgozhatsz, mert magasabb lesz a gyümölcs tartalma, tehát elrontani nem tudod. És én itt ugye tettem bele cukrot, és hogyha ez így megvan, nekem ez a szeder, ez nyáron termett, én mindig a gyümölcsökből teszek el a fagyasztóba, megvártam, amíg ez a szeder kiolvadt, és most rátettem a cukrot, és botmixerrel szépen összedolgozom. A pici magok azok érződnek a joghurtban, de viszont nagyon-nagyon egészséges, a szedernek is a magja, minket nem is zavar, mi nagyon-nagyon szeretjük, akár ez a málnánál is ott van, de akár tudsz erdei gyümölcsös joghurtot is készíteni, vagy tényleg amilyen gyümölcsöt szerettek, vagy mi már például készítettük házi lekvárral is, hogy ugyanígy kikevertem a joghurtot, ott ugye persze nem tettem bele cukrot, mert már a lekvárban volt, és a gyerekek azt is örömmel ették és elfogadták, és amit mondtam is a videó elején, hogy ezáltal ki tudtuk küszöbölni már a bolti ivójoghurtot is, és a normál gyümölcsjoghurtokat is, mivel az én gyerekeim is szerették, imádták, és keresem rá azt az alternatívát, ami egészséges, és több szempontból is jó. A joghurtnak a zsírtartalma, hogyha 10%-os joghurttal készíted, akkor egy kicsit sűrűbb lesz a joghurtod. Ha viszont alacsonyabb zsírtartalmú joghurttal készíted, akkor hígabb lesz, és inkább ilyen ivójoghurtos lesz az állaga a joghurtodnak. Itt épp azt látjátok, hogy botmixerrel én szépen így a cukorral, a joghurttal összedolgozom, és itt látjátok, hogy milyen gyönyörű színe van, csodálatos a szedernek a színe. Tehát semmi színező nem kell bele, és gyönyörű színt ad, mert ugye az eper joghurtot, ha készíted, így joghurttal, az nem lesz ennyire élénk színű, de egy pár szemszedret beledobsz, és már gyönyörű szín lesz a epres joghurtodnak is. Szépen összedolgozod, és utána nekünk vannak ilyen kis műanyag poharak, amit a gyerekek nagyon-nagyon szeretnek, és mi abba szoktuk kiadagolni a joghurtot. Ez azért is jó, mert akkor megvan, hogy melyik kié, és szépen el tudjuk tenni a hűtőbe. Ez több napig is eláll, és tényleg bármikor tudjátok fogyasztani ezt a joghurtot, de nálunk nem szokott olyan sokáig lenni, nagyon gyorsan el szokott fogyni, tehát a gyerekek imádják. Itt én még rákóstoltam, itt még tettem bele egy kis cukrot, mert azért a szeder az egy kicsit savanykásabb gyümölcs, és egy picikét több cukorral azért finomabb. Én készítettem mézzel is a gyerekeknek, viszont úgy vettem észre, hogy így cukorral jobban szeretik, és úgy vagyok vele, hogy összességében a cukor az nem rossz, a mértékkel való fogyasztással teljesen beiktatható az életünkbe, vagy az ételünkbe, tehát nem kell teljesen kivenni a cukrot. És itt fogom mindjárt mutatni az adagolást. Kicsit felkeverem, és akkor utána már önthetem ki is a poharakba. Ezeknek a poharaknak ugye van teteje, és akkor szépen kiöntöm, és utána csak bezárom, és teszem őket a hűtőbe. Itt lehet is látni,
hogy annak ellenére, hogy itt alacsony zsírtartalmú joghurttal dolgoztam, azért nem lett annyira híg, tehát hogy olyan sűrű a joghurt, de hogyha magasabb zsírtartalmú joghurttal dolgozol, akkor ennél még jóval sűrűbb és olyan kanalazhatóbb lesz az állaga, de nekem mind a két verziót szeretik a gyerekek. És tényleg, ami jó ebbe az egészben, hogy ebben nincsen semmi ízfokozó, nincsen semmi színezék, és ennek ellenére gyönyörű, színű pudingot kapunk, ami finom és egészséges. Itt most még egy poharat készítek, szépen beleöntöm, elosztom nekik, és most jöhet rá majd a tető, de itt legtöbbször már nem nagyon kell betenni a hűtőbe a joghurtokat, mert a gyerekek jönnek és már fogyasszák, de ezek nagyon jó kis dobozok, szépen rá tudom tenni így a tetejüket, így rá lehet tekerni, és akár a hűtőbe több napig neked el is áll. Úgyhogy mindenképp próbáljátok ki, mert egy finom, egészséges és nagyon könnyen elkészíthető joghurtot fogtok így kapni, és már itt eszik is a pudingot, tényleg nagyon-nagyon szeretik, örömmel fogadják mindig, és én azért örülök, hogy tudom, hogy amit adok nekik, az finom, egészséges, és értük van. Nagyon-nagyon magas a C-vitamin tartalma és a szedernek, és nagyon jó, amikor nyáron több gyümölcsöd van, a fagyasztóban elteszed, és bármikor tudsz azokból a gyümölcsökből, akár télen, vagy tavasszal, amikor még nincsen gyümölcs, akkor csak kiveszed a fagyasztóból, és tudsz tényleg bármit készíteni belőle, és így azért nagyon-nagyon sok vitaminhoz jutsz ezáltal. Úgyhogy én azt javaslom, készítsd el, próbáld ki, mert nagyon finom.